Sziasztok, Anzsi vagyok! A mai videómban egy nagyon különleges sütés nélküli tortát hozok nektek, ami egy krémtúrós, csokis, kekszes torta lesz, és tényleg nem kell sütni. Remélem tetszeni fog nektek, és mielőtt hozzálátunk az elkészítéséhez, meg szeretnélek titeket kérni, hogy ha elkészítitek, akkor osszátok meg velem Facebookon vagy Instagramon. Nézzük a hozzávalókat. Ez a tortához szükségünk lesz 350 g kekszre, 10 deka cukorra, 15 g kakaóporra, 120 ml vízre, 55 g vajra, 5 deka csokoládéra, és a végén hozzá kell majd adni fél kis kanál vaníliát és egy csipet sót. A krémtúrós részhez kelleni fog egy adag krémtúró, ide kattintva megtalálhatjátok a receptet, valamint 8 darab zselatin lap. A tetejét pedig 10 deka tejcsokival és 5 deka fehér csokival fogok díszíteni. Na, kezdjünk is hozzá. Tehát vettem egy edényt, beleteszem a cukrot, a kakaóport, a vizet, a vajat és a csokoládét. Ezt fel is lehet vágni, de egyébként nem muszáj, mivel úgyis el fog olvadni. Ezt felteszem főni. Szépen elolvasztok benne mindent, alacsony fokozaton. Amikor a csoki elolvad, felveszem közepes fokozatra. Nagyjából 3 percig fogom ezt így kavargatni és főzni. Amikor letelt a 3 perc, ez már eléggé ilyen szirupos állagú, beleteszem a sót és a vaníliát. Ezután megvárjuk, míg kézmelegre, langyosra hűl. A lényeg az, hogy ne legyen forró. Addig összetörjük a kekszet nagyobb darabokra. Meg vagyunk a keksz összetördelésével, jöhet rá a kakós csokis krém. És jól keverjük össze. Ha meg vagyunk a keksz összekeverésével, én kibéleltem egy 26 centis tortaformának az alját, és ebbe fogom beleönteni. Szépen el kell oszlatni, majd pedig a krumpli nyomóval, vagy a krumpli törővel, kinek hogy tetszik, szépen lenyomkodom egyenletesre, mint a sajttortáknak az alját szoktam. Ez nagyjából egyenes. Ha meg vagyunk a lenyomkodással, tegyük be a hűtőbe, míg elkészül a krémtúrós rész. Ehhez először is áztassuk a zselatinokat vízbe. Ez körülbelül egy 10 percet fog igénybe venni, addig kell nekik ázni. Ha a zselatinlapok eláztak, áttesszük egy hőálló tálba, és forralt vízbe állítjuk, hogy szépen elolvadjanak. Ha a zselatin elolvadt, hozzá keverjük a krémtúróhoz. Ha jól elvegyítettük a krémtúróban a zselatint, ráöntjük a torta alapra. Ezt most legalább 2 órára betesszük a hűtőbe dermedni, mielőtt rátesszük a csokit. Felolvasztottam mind a 2 csokoládét, a tejcsokit a torta tetejére kenem, a fehér csokival pedig díszítem. Most körbevágom a szélét, hogy könnyebben kijöjjön a torta formából. Felvágásnál használjunk forró vízbe mártott kést. Az elkészültét követően azt kell elmondanom erről a tortáról, hogy nagyon-nagyon finom, nagyon jó egymással a krémtúró és ez a csokis keksz. Amit tudni érdemes az, hogy körülbelül egy éjszaka, vagyis inkább úgy mondanám, kell egy egész nap, hogy a keksz kicsit megpuhuljon, de úgy lesz tökéletes, hogyha 2 nappal előre készítitek, mivel ugye ebbe a kakószirupos kekszes alapban van csoki is, ami megszilárdítja az egészet, úgyhogy
én azt mondanám, hogy 2 nappal a tálalás előtt készítsétek el ezt. Hogyha tetszett a videóm, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és osszátok meg velem a véleményeteket, hogy ízlette a torta, vagy sem. Köszönöm, hogy itt voltatok velem, szép napot mindenkinek, sziasztok!